Unor Production. Itt vannak a hörcsike, de mentem Big Mac-et, te vagy egy kicsi kis hörcsike. Hol vagy te chicken egg, chicken Big Mac-et, korrekt vagy te. Hol vagy te crispy, az agyat nem crispy, hanem fos. A óriásit fosokrád, ha nem mosol fogad másokat. Árasztod el az információkkal, fingod nem informál senki. Csak magadat, hogy igénytelen fingókó vagy maximális a csőtödet nem használod mások semmire. Ki vagy te? Egy hörcsike, te csak egy Big Mac, én vagyok a legjobb, te csak a WC félőm. Hörcsökről beszélő, az én vagyok, fosok nagyot, ez egy nyomkor, csak egyet szarok. Ja. A cigányok a vasot fedik fel, és nem mosnak fogat és hajukat, és úgy varkják úgy, mint a humor. Nem vagyok te egy olyan kis ugor, nem ugorjál jött, hanem a cigányokról, románokról. Romániában van a legtöbb cigány, és itt is. Nem vagy te ezt a szisztis, azt hittem, hogy itt van legtöbb, mert több mint 30-at láttam ma. Azt hittem, hogy már álmodtam ma. Ja, ki van itt a cigány? Ki az? Egy hörcsike, te csak egy Big Mac, én vagyok a legjobb, te csak a WC félőm. Hörcsökről beszélő, az én vagyok, fosok nagyot, ez egy nyomkor, csak egyet szarok. Ja. Itt vagyok a biten, mindig agresszív, de nem vagyok mindig. És tudod ki az a Richie? Ha nem, akkor tudni fogod most. Dagi, az agysetek kicsi, és a százaga nem tudom milyen ízű, de látszik, hogy nem ízeseket, ha eresztetsz. Látszik, hogy meresztett. Nagyokat eresztett, és nem hitte el senkinek, hogy én vagyok a legjobb MC. Pedig én vagyok a legjobb, és nem megyek WC-re, mint te. Nem vagyok Richike, mondtam ki az. Ki vagy? Egy hörcsike, te csak egy Big Mac, én vagyok a legjobb, te csak a WC félőm. Hörcsökről beszélő, az én vagyok, fosok nagyot, ez egy nyomkor, csak egyet szarok. Ja. Ennyi vagy. Kutya.